A 19. század végén az afrikai Kongót felosztották Belgium és Nagy-Britannia között. Második Leopold belga király parancsára Lion Rom kapitány elindult csapataival Kongóba. Ott harcba keverednek a benszülöttekkel. Annak ellenére, hogy a belgák modern fegyverekkel rendelkeznek, nem sikerül legyőzniük ellenfeleiket. Rom katonái csapdába esnek és a benszülöttek prédájává válnak. A katonáknak nincs esélyük a törzsel szemben, amely elszántan védi földjét és erőforrásait. Egy rövid csata után már csak maga Rom marad életben. Felkeresi a helyi törzsfőnököt, akit Möbongának hívnak, és bevallja, hogy Afrika legértékesebb kincseiért, a legendás opár gyémántjaiért jött. Möbonga ekkor alkut ajánl a belga kapitánynak. Hozza ide régi ellenségét, Tarzant, és annyi gyémántot kap, amennyit csak akar. Lion Rom természetesen beleegyezik. Nem sokkal később a brit miniszterelnök felveszi a kapcsolatot Tarzannal és átadja Leopold király meghívását. Hősünket arra kérik, hogy látogasson el Kongóba és számoljon be Belgium fejlesztési törekvéseiről az országban. Megtudjuk, hogy Tarzan már régen elhagyta Afrikát és Londonban él. Most már a születési nevén harmadik John Clayton Greystoke grófja néven él. A Tarzan néven ismert híres majomember története már legendává vált, de Greystoke grófja szeretné maga mögött hagyni a múltat. Ezért visszautasítja Leopold ajánlatát. Az utcán Tarzant egy Williams nevű amerikai diplomata keresi fel. Williams azt gyanítja, hogy a belgák kegyetlenül bánnak a kongói lakossággal és rabszolgakereskedelmet folytatnak. Rábeszéli Johnt, hogy menjen Afrikába és személyesen járjon utána. Aznap este Tarzan felidézi a múltját. Kiderül, hogy az őt és szüleit szállító hajó hajótörést szenvedett, így a családja kénytelen volt az afrikai dzsungelben túlélni. Egy nap majmok támadtak rájuk, akik megölték mindkét szülőjét. A majmok megtalálták a kis Johnt egy kabinban, és magukkal vitték, hogy sajátjukként neveljék föl. Így lett belőle Tarzan. Jane, a szeretett felesége, el akarja kísérni őt Afrikába. John ellenzi ezt, belátva, hogy az út veszélyes lehet. Jane azonban emlékezteti őt, hogy Afrikában nőtt fel, és hiányzik neki, mint az igazi otthona. Ennek ellenére John továbbra is elutasítja, és datosan elhagyja a szobát. Tarzan ismét felidézi gyermekkorát, amikor majmok között nőtt fel. Ők tanították meg futni és vadászni, és hamarosan a leghűségesebb barátai lettek. Másnap John megtalálja Jane-t egy fán, és felmászik hozzá. Végül beleegyezik, hogy magával viszi Afrikába. Tarzanunk nem is sejti, hogy a kontinensre szóló meghívását Lion Rom kapitány szervezte meg. John, Jane és Williams elindulnak Kongóba. Egy oroszlánfalka meleg szívvel fogadja Tarzant, amikor megérkeznek. Tarzan emlékszik rájuk, amikor még csak kölykök voltak, most pedig már kifejlett afrikai ragadozók. Lion Rom megtudja, hogy Tarzan megérkezett Kongóba, és nem is lehetne boldogabb. Azt tervezi, hogy elrabolja hősünket és átadja Möbonga törzsfőnöknek. Rom felfogad egy Frem úr nevű segédet, és fizetségül adja neki az egyik gyémántját. Hőseink ellátogatnak Boma faluba, ahol egykor éltek. A falusiak hatalmas örömmel fogadják őket. Ölelkeznek, táncolnak és felzárkóznak a legfrissebb hírekhez. Még azt a házat is megnézik, ahol Jane felnőtt. Este mindenki egy nagy tábortűz köré gyűlik, nevetnek, isznak és vidám dalokat énekelnek. Jane elmeséli Williamsnek, hogy az afrikai törzsek kezdetben gonosz szellemnek tartották a férjét, mert az állatok között élt, megértette őket és megtanult nekik parancsolni. Az egyik majom lett az anyja, és a fia Akud lett a testvére. Tarzan az embereket ellenségnek tekintette, mert azok vadásztak a törzsére. Amikor Jane fiatalabb volt, ő és az apja ebben a faluban éltek, és a helyi gyerekekre vigyáztak. Ekkor találkozott először Tarzannal. A majomszerű viselkedése ellenére a lány vonzódott hozzá. Az éjszaka közepén, miközben a törzs alszik, Lion Rom és zsoldosai beosonnak a faluba. Megtámadják a falusiakat és túszulejtik őket. A törzsfőnök nem hajlandó letérdelni, és ezért a daszosságért kioltják az életét. Tarzan felébred és azonnal harcba száll az ellenséggel. Túlerőben vannak, őt és Jane-t fogjulejtik. Tarzant megkötözik, a falut pedig felgyújtják. Lion Rom és katonái egy közeli gőzhajó felé tartanak, több túszt is magukkal visznek. Williamsnek sikerül kiszabadítani a Tarzant a fegyvereivel, mielőtt a hajóra vihetnék. Jane azonban túsz marad. Rom tudja, hogy Tarzan utánuk fog jönni, hogy kiszabadítsa őt, ezért megparancsolja Jane-nek, hogy hangosan sikítson. A lány ehelyett dacosan az arcába köp. Tarzan rájön, hogy az Afrikába szóló meghívás a csapda volt, és hogy Lion Rom és Möbonga semmitől sem riad vissza, hogy elpusztítsa őt. Most Rom hajóját kell elfognia, mielőtt Jane-t átadják a kegyetlen afrikai törzsfőnöknek. Eközben Jane a gőzhajóhoz van bilincselve, és reménykedve bámul egy pillangót, amely elrepül mellette.
Úgy tűnik, mintha valamiféle üzenetet próbálna közvetíteni. Megjelenik Rom és kijelenti, hogy amint Tarzant Mbongának átadják, a nőt, mint tanult, likvidálja. Jane rájön, hogy az ideje fogytán van. A Boma törzs harcosainak segítségével John és Williams elhatározzák, hogy elfognak egy belga katonai vonatot. Leugranak egy magas szikláról a sűrű dzsungelbe és a vasút felett találják magukat. Hosszú kötelek segítségével újabb ugrást hajtanak végre és a vonat tetején landolnak. Tarzan látja, hogy a vonat foglyulejtett rabszolgákat szállít. Beszáll az egyik vagonba és közelharcba keveredik a belga katonákkal. Hősünk könnyedén leszámol egy egész csoporttal, annak ellenére, hogy felfegyverkeztek. Tarzan követeli a parancsnoktól, hogy adja át a rabszolgákat megkötöző bilincsek kulcsait. Megtudja, hogy Leon Rom számos erődöt épített Kongóban és vasutakat fektetett le. Amint Rom értékes drágaköveket szerez Mbonga törzsfőnöktől, azt tervezi, hogy felbérel egy hatalmas sereget kegyetlen zsoldosokból és Kongót teljes értékű rabszolgakolóniává alakítja. Williams rájön, hogy most már minden szükséges bizonyíték a birtokában van ahhoz, hogy leleplezze Leopold király bűnös szándékait, de hogyan állítsa meg a gazembert? Eközben Jane felidézi, hogyan mentette meg egyszer Tarzan az életét és védte meg egy majomtámadástól, miközben súlyos sérülést szenvedett. Jane hazavitte a sebesült Tarzant, és egészségesre ápolta, majd egymásba szerettek. Jane hirtelen fegyverekkel találja magát fenyegetve. Azt mondják neki, hogy vacsorázzon Leon Rommal. Ha rosszul viselkedik, az egyik túszt egy vasketrecben a tengerbe dobják. Jane megígéri, hogy a lehető legudvariasabb lesz Rommal. A Rom kabinjában elköltött vacsora után Jane kezdetben nyugodtan eszik és társalog, de megkísérli elragadni a kapitány rózsafüzérét vagy ellopni a kését. Sajnos mindkét próbálkozása kudarcba fullad. Rom utasítja az asszisztensét, hogy vigye vissza Jane-t a fogdába. Miután kiszabadította a rabszolgákat a katonai vonatból, Tarzan elindul a dzsungelbe, hogy találkozzon egy Akut nevű majommal. Úgy nőttek fel együtt, mint igazi testvérek. Tarzan azonban elhagyta az erdőt, John lett, és az emberek között akart élni, ami miatt Akut árulónak tartja őt és el akarja pusztítani. Williams úgy dönt, hogy Tarzannal tart. Egy csapat hatalmas struc fut el mellettük. Végül elérik a dzsungelt, ahol egy nagy csapat majmot találnak. Tarzan azonnal leveszi az ingét és felkészül, hogy megküzdjön a vezérükkel. Ez ugyanaz a hatalmas gorilla, akit Akutnak hívnak. Egy rendkívül veszélyes párbaj veszi kezdetét. Akut sokkal nagyobb, erősebb és ellenállóbb, könnyedén a földre dönti Tarzant, és erőteljes ütést mér rá. Hősünk megpróbál ellentámadni, de szerencsétlenül elbukik. Miután Tarzant újra a földre vitte, Akut megközelíti Williamst és dühösen morog rá. De nem támad. Törzsével együtt mélyebbre húzódik a dzsungelbe. A vereség után Tarzannak egy egész éjszakára van szüksége, hogy felépüljön és begyógyítsa sebeit. Egy nagy elefánt csorda közeledik, és Tarzan szívélyesen üdvözli régi barátait, mivel az elefántokat tartja a dzsungel legbölcsebb teremtményeinek. Eközben Jane-t és a többi foglyot szállító gőzhajó folytatja útját Mbonga törzsfőnök területe felé. A közelben egy csorda víziló úszkál. Az egyik katona elkezdi levenni Jane bilincseit, és azzal fenyegetőzik, hogy kihasználja őt. Jane visszavág a belgáknak, ügyesen bánik velük, még megbilincselve is. Leugrik a fedélzetről, kiszabadítja a foglyot a vasketrecből és sikeresen eléri bele a partot, mielőtt eltűnik a dzsungelben. Útközben könnyedén leveszi a saját bilincseit. Egy igazi Wonder Woman. A dzsungelben Jane és a második fogoly útjai elválnak. A férfi segítségért fut, míg a nő megpróbál elbújni a sűrű lombok között, de végül majmok veszik körül. Jane félelemmel telve térdel előttük. Ekkor jelenik meg Leon Rom a katonáival. A majmok gyanakodva néznek rájuk, de nem támadnak. Rom elviszi Jane-t, és ahogy távolodnak, a katonái azonnal tüzet nyitnak. Tarzan, aki aggódva figyelte a dzsungelt, távoli üvöltéseket és kiáltásokat hall, és segíteni siet. Hihetetlen gyorsasággal mozog, szikláról ugrik le, és igazi majomként lendül át a dzsungelen. Tarzan a csata epicentrumában találja magát. Kibékül Akuttal és a többi majommal együtt elűzik Rom katonáit. A gond csak az, hogy Jane továbbra is a túszuk marad. De nem ez a legrosszabb rész. Útközben Leon Rom találkozik Mbonga törzsének tagjaival. Tarzan Rom nyomába ered, hogy megmentse Jane-t. Megtudjuk a Tarzan és Mbonga közötti mélységes ellenségeskedés okát. Sok évvel ezelőtt Mbonga fia megölte Kalát, a majmot, akit Tarzan anyjának tekintett. Hogy bosszút álljon, Tarzan megölte a fiatalembert. Azóta Mbonga is bosszúra szomjazik. Tarzan utoléri Romot és katonáit, de Mbonga egész törzse megállítja, élén magával a törzsfőnökkel.
Jane rémülten figyeli szerelmét, amint az egyenként leszámol ellenségeivel. Tarzan minden nehézsége ellenére legyőzi ellenségeit. Most magával Mbongával száll szembe. Ebben a pillanatban érkezik Williams egy fegyverrel. A két legerősebb harcos küzdelmének lehetünk szemtanúi, és úgy tűnik, Tarzannak kevés esélye van a győzelemre. De puszta elszántságával hősünknek sikerül legyőznie ellenségét. Tarzan azonban úgy dönt, hogy megkíméli Mbonga életét. Ekkor érkezik meg Akut más majmokkal, és Mbonga törzse csatára készül. Tarzan megkéri mindkét felet, hogy nyugodjanak meg, hiszen közös ellenségük van. Leon Rom. Mbonga törzse visszavonul a földjeikre. Rom, Jane-nel és egy halom gyémánttal együtt Boma városa felé veszi az irányt, ahol hatalmas hadsereget akar felállítani. Az első zsoldos hajó is odaérkezik. Tarzan rájön, hogy egyedül nem tudja legyőzni Romot, ezért egész Afrikát segítségül hívja. Összegyűjti saját seregét, amelyben gnúk, bölények, oroszlánok és majmok is vannak. Együtt támadást indítanak a kikötő ellen, ahová számtalan, több ezer katonával teri hajó érkezik. Egy hatalmas gnú és bölénycsorda, melyet maga Tarzan vezet, végig száguld a városon, hihetetlen pusztítást okozva és megzavarva a katonákat. Ez lehetővé teszi Tarzan számára, hogy megmentse szeretett Jane-jét. Leon Rom megpróbál elmenekülni egy hajón. Williams géppuskával tüzel a hajóra, aminek hatására az süllyedni kezd. Tarzan felmászik a fedélzetre, látjuk, hogy megsérült. Megragadja a gyémántos ládát, de Rom hirtelen rátámad és a nyakánál fogva a hajó korlátjához köti. Tarzan fuldokolni kezd, miközben a hajó lassan elsüllyed. Rom azt tervezi, hogy Frum úrral együtt egy mentőcsónakon menekül. Hirtelen egy krokodilraj közeledik a hajóhoz. Kiderül, hogy Tarzan idézte meg őket. Hősünk elkapja a Romot a lábával és elszakítja a gyöngyöket, amelyekkel megkötözték. A gazember menekülni próbál, de egyenesen a krokodilok állkapcsába esik. Nem sokkal később a hajó felrobban, Jane pedig kétségbe esetten nézi a tengert. Szerencsére Tarzannak sikerül egy másodperccel a robbanás előtt elmenekülnie a süllyedő hajóról. Megjelenik Jane mögött és gyengéden megcsókolja, majd hálásan megöleli Williams-t. A helyiek ünneplik újonnan szerzett szabadságukat, végre megszabadulnak a rabszolgaságtól. Mostantól békében fognak élni. Williams visszatér Angliába és bizonyítékokat mutat be a miniszterelnöknek a kongói rabszolgakereskedelemről. Eltelik egy év és megtudjuk, hogy Tarzan és Jane úgy döntöttek, hogy Afrikában maradnak. Otthonukat vidám dalok és táncok töltik meg. Megszületett az első gyermekük. Tarzan és Jane most már igazán boldogok. Tetszett az összefoglaló? Akkor tedd boldoggá napunkat egy lájkkal és egy feliratkozással a csatornánkra. Ez segít nekünk, hogy még több fantasztikus videót tudjunk készíteni. Viszlát később!